Na, mindjárt megnézem, megy, ahogy hallod. Várjatok. Igen, megy. Szóval akkor most névrekordozni fogunk az egyik bosszúálltársammal, csak ő nem fog hallatszódni, mert nem engedik meg, hogy beszéljen velem. Igen, ott van ő, én vagyok az Orbit, és akkor ott van ő a Dollás. Szóval akkor most névrekordozni fogunk. Hát biztos, hogy nem jutunk el. Na mindegy, kit érdekel, ki nem szarja le. Anyádat, köszönöm. Na igen, szóval akkor ott tartottam. Mit csinálunk? Adok neki egy akkorát, hogy mindjárt ide köp, figyelj. Anyám! Bocsánat, ezt elbasztam. Bezzeg a köpést beállította, bezzeg az! Jó napot! Ez a... Nem hoztam tanultam meg. Nem hoztam tanultam, csak ezt hoztam, úristen. Gyerekek, úr. Na jó, van, ezt ecsesztem, na jó, van. Menjél ma. Menj. Ez az. Jó, basz, kimondom. Ja, kihív. Mit csinálsz, Milán? De ne! Hallod, Milán? Úristen! Bocsánat, csak hívottad a jó barátom. Ki? Pillanat lesz. Megpróbálom leállítani. Milán! Most nem érek rá! Videót veszek fel! Mit csinál? Videót veszek fel a Marcival. Nem, jó. Istenem, úristen. Na mindegy, leszarom. Most a Marcival játszok, most egy kicsit nélküle leszek. Érted, hogy hív, és akkor ezzel pont, hogy játszok a Marcival, mert Marcival még életemben alig játszottam, és ő vele meg kb. Minden egyes nap, minden egyes percébe játszok. És még ő háborodik fel, érted? És még ő háborodik fel. Ne Istenem, ez nekem, mert szádba lépek. Anyám, köszönöm. Egy centi múlott, hogy nehogy elkapjon a köpése. Jaj, nem a bager, bocsánat! Nem is tanultam! Anyám, ezt kirúgtam. Marci! Úgy. Hú, na jó, van, nézzük, lassan vége lesz ennek a videó. Jaj, nem ma! Na mindegy, semmi gond. Csak azért most nem akarom benyomni a kamerámat, mert nem amúgy sincs amúgy, miért nem. Azért vagyok ilyen szar amúgy, nem tudom, de szarra jaj, bakker. Nem tudtam átváltani hangja. Ez a nyomvat ráadni felületem. Rágáltál, Jax, itt van Kofmol, minden nap, anyám. Ez az ügyes vagy. Azt hogy csináltam elsősorban. Ez az jó van, Marci, jó vagy, ügyes vagy. Azért így neki mentem. Érted? És akkor így visszapattantam. Nem tudom, hogy csináltam, de minden visszanézem. Most megnézem, mielőtt kitakom YouTube-ra. Kokáig munyány. Amúgy azért nyomtam be, mert megvan az emoji jutsu
skin, és akkor mivel nekem nincs más emoji, ami, vagy legalábbis nincs olyan emoji, ami az emoji jutsuhoz van, azért ezt raktam be, ezt. Anyám. Ez az! Muszáj ezt itt átmennem, mert én nekem más ötletem. Nem hoztam tauntot se hallott. Anyám. Ez az. Jaj, Boké Morci, bocsánat, csak át akartunk. Oké, betetett a vizes gancsú. Szerencsém. A szívrohamot kaptam. Ne. De mit csinál? Nem. Nem, azt mondom, ennyi is lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett. Addig is, sziasztok!